zörgeti. Nagyon sürgős, de a másik be nem engedi. 10 perc múlva ajtó nyílik, tessék bemehet. De a Tóni bátyánk letik cseppjek, s így énekelget. Már toltak le engem, nem segíteni, ezen nem mehet. Már késő, már folytatom a szöveget. Megnősült egy jó barátom, s átutazni ment, és egy hétre felkerestek a szép Debrecen. Így szól nejed, hogy elhagyták az aranyvilág, ha nem rólad nevezték el ezt a szállodát. Már késő, már segíteni, ezen nem lehet. Már késő, már folytatom a szöveget. Az új kis babám, mitől nagy az anyu hasa, kérdi apukám. Tele van az vízzel, érted kisfiam, Koszti? Ha jól mész ki, szegény öcsi, ha nem tud úszni. Már késő, már segíteni, ezen nem lehet. Már késő, már folytatom a szöveget. A Cinkotai országúton egy tyúkhászal, rajta egy 5 tonnás teherautó átaladt. Felugrott az éppen csirkes, megrázta farát. Nem voltám az igaz kakas, a rézangyalát. Már késő, nem segíteni, ezen nem lehet. Már késő, folytatom a szöveget. Strongolj bácsi, óriás hasát nézi egyben. Bácsi, mi van a hasadban, kérlek mondjad meg. Finomítva a hasamban, te kis takarapóz. Na akkor bizony szaladjunk, mert pici a kanóc. Már késő, nem segíteni, ezen nem lehet. Már folytatom a szöveget. Tűházban a kertészt kérdi egy beteg. Kertész bácsi mit csinál? Kérlek mondja meg. Rázsázom a tepret felé ő morcosán. A tepret maga trágyázza, én cukrozni szoktam. Már késő, már segíteni, ezen nem lehet. Már késő, vége van a csacska szövegnek. Ta-ta-da-da.